Na jó, lerakom inkább. Hello. Minden adott a sikeres túrához. Itt van egy kis kecske. A térdemet miért nyalod? Úgy látszik, hogy le van zárva az út itt. Jó reggelt innen Murgábból, most elhagyjuk ezt a várost, nagyon kellemes hely ez a Murgáb, ajánlom mindenkinek, és most indulunk nyugat felé. Ma ellátogatunk a Bulunkulhoz. Bulunkul, ez egy magasan fekvő tó, 3700 méter magasan fekszik a tengerszint felett, és ma megyünk végig a Pamir Highway-en, tehát a Pamir autóúton. Itt a Pamir autóút, Pamir autóúttól pedig délre nagyon szép tájat látunk, emberek a mezőn. Azt gondolhatnánk, hogy valamilyen mezőgazdasági jellegű tevékenységet folytatnak, de nem, aknát szednek. Pamirnak ez a régiója erősen el volt aknásítva, és a mai napig próbálják eltávolítani a nagy számban megtalálható aknákat. Ezt látjuk itt. Ha nem baj, most így nem mennék közelebb. Sajnos elég szomorú, felhős lett az idő, viszont egy kicsit szívderítőbb téma az aknaszedés után, hogy egész nap ugye haladunk a Pamir autópályán, ma 320 km-t teszünk meg Murgábtól Horogig, és Horogban, mivel szombat van, ma egy ilyen zenés, táncos fesztivál lesz, ahol a helyiek, tádzsikok, pamiriak fognak mindenfélét zenélni, táncolni. Úgyhogy ez egy jó esti programnak ígérkezik, csak ez eléggé sietnünk kell, mert ez este 5-kor kezdődik. Hát át kell szelnünk a Pamir autópályát, ami elég rázós. Rossz idő, jó idő. Arra megyünk. Ez az előző tó a Sassik Kul volt, de ennél a Bulunkul az sokkal nagyobb lesz, és állítólag szebb is, és most afelé haladunk. Erről a villanypózna sorról eszembe jutott a tegnapi kínai határkerítésnek az ügye. Utána kérdeztük, és úgy néz ki, hogy valóban a kínaiak építették azokat a kerítéseket, amiket tegnap láttunk Karakul előtt és környékén. Viszont hát minden bizonnyal a tádzsik kormány egyetértésével épült ez a kerítés, ugyanis ez tényleg egész egyértelműen Tadzsikisztán határain belül húzódik. Érdekes minden esetre. ...2011-ben 1142 négyzetkilométert adott át Tadzsikisztán Kínának a badakhshani népeknek a nagy elégedetlenségére. Tehát ahol a kerítést láttuk, ott valóban úgy tűnik, hogy kínai használatba adta Tadzsikisztán ezeket a területeket. Na nézzük meg ezt a Bulunkult. Nem lesz csúnya. Nos, hát itt van a Bulunkul. Szép, azt kell mondjam, nagyon szépek a színei, és érdekes, ahogy a felhők jönnek-mennek, úgy változik a tónak is a színe. A szép, meg a nagyon szép, meg a még szebb között. Település nincsen a tó körül, úgyhogy ebédelni is vissza fogunk menni abba a faluba, amelyet elhagytunk autóval, amikor errefele jöttünk. Szép, na.
Itt van ilyen hal, sütike, saláta előételnek. Mutatom a mobiltelefon alakú sütikét, kekszet. Jaj, de sokan vagytok. Na, kiderült, hogy eddig rosszul mondtam, és ahol az előbb voltunk, az nem a Bulunkul volt, hanem a Yeşilkul, a zöld tó, úgyhogy most megyünk a Bulunkulhoz. Bocsi. Jól elhittétek, hogy az előző tó az volt a Bulunkulmi. Hát amint az közismert, nem az a Bulunkul, és a színén is látszott, hogy ez olyan zöldes színű volt, ezért az a Yeşilkul. Yeşil az törökül, illetve hát a türk nyelveken, kirgizül, meg itt a környező nyelveken is azt jelenti, hogy zöld, tehát zöld tó, ez pedig a Bulunkul, ami pedig kék tó. Látvány magáért beszél, és indulhatunk is Horog felé, ahol este, ha minden jól megy, egy fesztivált fogunk látni. Ugye látható, hogy most elég rossz állapotú ez az út, ez a Pamir autópálya. A szovjet időkben épült, és akkor még egész jó állapotú volt, de azóta a karbantartás hiánya, az időjárási viszonyok és a nagy kamionok megjelenése az erősen lerontotta az állapotát. Függőhidat tesztelünk most itt a Pamir Highway-nek a közepén. Horog felé. Na, sikerült átérnem. Itt van a feljáró, egy ilyen kövekkel kirakott feljáró. Utána pedig, hát egyrészt ilyen műanyag borítású húzallal megerősített szerkezet. Alul fém húzal, és itt ilyen, hát ilyen elég új deszkákkal van kirakva. A kereszt deszkák azok talán régebbiek, úgy tűnik, tehát fel lett újítva a felülete. Na hát nagyon izgi, akkor visszamegyek, mondjuk. Ez eddig nem volt ilyen ferde szerintem. Helyiek nagyon örülhetnek, hogy az idióta utazók itt összemászkálják a hídjukat. Na jó, lerakom inkább. Na jó. Föltámadt a szél, ez az. Fúj a szél jobbról, és ezért a híd is borult egy kicsit. Haladunk tovább nyugat felé, Horog felé,
és már egy jó ideje a Gund folyónak a medre mellett haladunk. A Gund folyó egyike azon 5 folyónak, amelyik a Panjshbe torkollik. Ugye a Panj az 5-öt jelent, a perzsa nyelven is, a tadzsik nyelven is, meg egyébként hát majdnem minden indo-európai nyelven valami hasonló, tehát a Pjáty oroszul, vagy a Pjoncs lengyelül, ezek mind hasonlóak, de igazából a five, és a fünf, és a fejf, és a fem, ezek is mind ennek átalakult formái. Szóval a Gund folyó, mivel itt van a víz, ezért a vegetáció is teljesen más itt, sokkal zöldebb, egész nagy fákat látunk már újra, és mezőgazdasági termelés folyik. Sok esetben elég egyszerű módszerekkel, tehát sarlóval, kaszával aratnak éppen mostanában. Na hát ez nagyon szép helyeken jövünk ma, az időjárás is kiváló, szépen süt a nap, és nagyon jó kijönnek itt ezek a színek, meg hegyek, és a szürkének az összes árnyalata. Egyébként hamarosan Horogba érünk, olyan 20 kilométerre vagyunk onnan. A fesztiválnak a kezdetéről most már biztosan lekésünk, mert az 5 órakor kezdődött, most pedig 4-6 felé járunk, de meglátjuk, hogy mit lehet belőle kihozni még. Addig nézzük a tájat. Itt van a posta épülete, itt pedig a Badakhsáni televízió épülete, itt Horogban. Na itt már egészen ilyen fesztivál hangok szűrődnek ki, hangot követem. Na hát óriási a buli. Hát 2008 óta rendezik ezt meg, mindig nyáron, szombatonként. Egyértelműen azt éneklik, hogy náda haja. Pardon, náda haja. Jó, nem? Shabbat. Na másodszor is elindulunk Horogból, csak most nem dél felé, hanem észak felé, és a Bartang völgybe megyünk, ahol Gizev körül fogunk egy kicsit túrázni, vagy legalábbis sétálni. A Bartang völgye az egyik legszebb része állítólag Tadzsikisztánnak, leteszteljük.
Na most az az érdekes helyzet állt elő, hogy ezen a hídon fogunk átkelni, mégpedig gyalogszerrel, kocsival nehéz is lenne, és ott fönt fogjuk tölteni az éjszakát, úgyhogy most össze kéne pakolni, úgyhogy az estére és holnap reggelre meglegyen minden, ami kell. Izgi lesz. Cucc összepakolva, remélem nem fog kinyílni a nem a bőröndöm, hanem a hátizsákom, mert nagyon vacak a cipzárja. És akkor előre arra, hajrá! Ezt nem mondom, hogy nem mozog a híd. Azt viszont mondom, hogy mozog. Mutatom a hidat. Na meg ilyen jó sebesen folyik alatta a Bártánk folyó, ami nem növeli annyira a stabilitás érzetet, és a szél is fúj, de azért annyira nem vészes, tehát. És az utolsó lépések. És most arra. Na most elvileg arra megyünk 8 kilométert. Fölvettem a menő túrabakancsomat, úgyhogy minden adott a sikeres túrához. Elég jól néz ki. Ez itt egy sziklaomlás. Eltömített egy folyót. Hát meg is van a válasz, ez a sziklaomlás hozta létre ezt a kis tavat itt, elzárva a víz útját lefelé. De ez most nem is olyan nagyon baj nekünk. Ott van a kis tó, már jó messzire. Na már csak 1 kilométer, mondta itt a helyi főnök. Ott jön a csopi. Hajrá! Na és itt már feltűnnek a civilizáció nyomai. Van krumpliültetvény és villanypóznák, meg kévébe kötött valamilyen gabona ott. Sárga barack, ilyen kicsi sárga barack. Egész kellemes itt megpihenni, 3 órába telt, mire feljöttünk. A helyiek azt mondják, hogy nekik 1. Lefelé meg 45 perc, Szamárral 2. Esküszöm, ez volt az eddigi egyik legjobb program, hogy ide hát nem sok alvás és evés után
fölcaplattunk. Ilyen jó fáradtan így felértem, és elaludtam ebben a kis létesítményben, ami ilyen íves volt. Kiváló program. Itt van például kévébe rakva. Hát ez szénának tűnik. Ott a kecskének jó lesz télire. Cica. Az nem jó? Na, jó. És most vettem észre, hogy itt van egy kis kecske. Tényleg kicsi. Milyen nagy lába van. Jaj, ez egy nagyon kicsi. Na gyere, cica. Gyere. Itt van. Hogy? Nem kell? De ez nem jó, ez nem finom. Ne. De azt mondom, hogy ez nem finom. Na. Biztos finom a térdem, de... Na gyere. Na, gyere. Tessék. Szívesen. Ne, ez ilyen már volt. Na, van egy krumpli, hagyma, pocsolya, kapor. Van kutyus is. Hello, kutyus. Hát éppen egy kecskelábat fogyaszt a kutyus. Jó, okos. Vagy valami lábat, na. Itt látszik, hogy ezzel fűtenek, a fa mellett ott van a kiszárított tehén ürülék. És ezt ott tárolják fönt. Na, itt fogunk aludni. Cipőgyűjtemény. Vagy itt. Na, itt fogok én aludni. Kiváló, ilyen emeletes. Eske már nem nagyon nyílt lehetőség, de most megmutatnám ezt a pamiri házat. A pamiri építészet hagyományait követi, és az pedig az iszmailita vallásnak a hagyományait, az pedig a sítának egy ága. A sítától vált el az iszmailita vallás a 10. század környékén. Ugye ők Alinak a követői, és ennek megfelelően az oszlopokat is így nevezik el. 5 oszlop található ebben a szobában. Az egyik, azonban is meg nem mondom, hogy melyik, de van egy, amit Aliról, Ali imámról neveznek el, egyiket Fatimáról, aki ugye Alinak volt a felesége, egyúttal Mohamednek a lánya. Mohamed és Alinak a 2 nagyobbik fia, Hussein és Hassan és Hussein. És még mutatnám a mennyezetet, a világító ablakot, amely az zoroasztriánus vallás hagyományának megfelelően egymáshoz képest elforgatott 4 darab négyzetből áll, és a 4 darab négyzet a vallásnak, tehát még az ősi zoroasztriánus vallásnak a 4 fő elemét, a 4 elemét jeleníti meg. Föld, víz, levegő és tűz. És végül ott jön be a fény a tetején. Szóval így néz ki, és ez, ha minden igaz, hát ebben nem vagyok teljesen biztos, de Aga Khannak szokták még kirakni a portréját, Aga Khan pedig az iszmailita vallásnak a jelenlegi vezetője, spirituális vezetője. Na, elhagyjuk ezt a kis falut, ez a ház kívülről, ahol aludtunk, és megkérdeztem, valóban Aga Khannak van a képe ott, aki Svájcban született, de ő a szellemi vezetőjük az iszmailitáknak. Barackon nevelkedő kecske. Na, most 9 óra 24-kor indultunk el. Szerintem egy 1,5 óra lesz leérni. Lássuk.
Ott vannak az autók, úgyhogy már nagyon közel vagyunk. Hát az 1 óra az nem sikerült, de olyan 1 óra, 1,4 órára tippelem a végeredményt, mindjárt meglátjuk. Itt van a híd, mindjárt átkerünk. Meg itt egy nemzeti színű őrbódi. És akkor jöhet régi kedves barátunk, a Függőhíd, amely a Bártángon ível át. Lánchíd. Jó, nem Lánchíd. Ilyen. Tadam! Na hát 1 óra 20 perc volt leérni, most nagyon minimális megállók voltak csak. Jó volt. Megállunk kicsit Rusánban. Itt is legyünk egy kicsit bazár, szép autók. Itt a néninél szerintem lesz ilyen pamíri sapka. Ez volna egy sztója? 70. Это традиционная памирская шапка. И это так, это так? Это обязательно. Без этого не бывает. Как красиво. Вот. Черный очень большой, они вот это как... На ilyen a pamíri sapka. Вот зеркало. Да, мне нравится. Это хорошо. Наш традиционный. Вот носки, блузки. Не маленькие, это все. Как раз размер. Хорошо. Вот это... Ha jól értem, ezt úgy ejtik ezt a sapkát, hogy Tokhely az a neve a helyi nyelven, tehát mint hogyha a Tokaj lenne. Na ez szuper. A pamíri sapim. Na most, hogy lassan elhagyjuk a Pamírt, most már van menő pamíri sapim, és ma is még nagyrészt az afgán határral párhuzamosan haladunk, tehát itt van tőlem balra a Panj folyó. Ilyen lagmán levest kértem, ami elvileg tésztás kéne, hogy legyen, ez így elsőre nem tűnik nagyon fel, de valószínűleg a krumpli mélyén lesz a tészta. Aha, bizonyám. Egyébként finom, most próbálom egy nagyobb adagot. Ez pedig itt a Vanj folyó. Itt torkolik bele a Panjba. Úgy látszik, hogy le van zárva az út itt, és egyre várunk. Ez nem úgy néz ki, mint ami nagyon hamar megoldódna. Az előbb itt a fiatalok azzal szórakoztak, hogy ki tud átdobni Afganisztánba. Ez is egy jó játék, ilyen unaloműzésképp. Tehát ilyen kavicsokat fölvesz az ember, és akkor dobjunk át Afganisztánba. Na, nem is volt olyan vészes. Talán egy 10 percet álltunk. Tehát a szemközti afgán falunak is egy kis szórakozást nyújtottunk. Az afgán oldalról integettek a falusiak.
Bakancs elrak. Na tehát újra itt vagyunk Calaycumba, és emlékeztek, ez az a menő folyóparti szállás itt. Most egy szinttel feljebb vagyunk. Időközben majdnem elkészült az emlékmű. Ezt akkor építettek, amikor idefele jöttünk, és továbbra is ott van Afganisztán és a Pjencs folyó. És már kicsit azért nem baj, hogyha kevesebb lesz a por. Holnap már Dushanbe-ban fogunk aludni. Utolsó nap a Pamiri túrán. Kinézzünk Afganisztánra. Ja, ma reggel fél órával később keltem, mert kabuli időre állt el telefonom. Nem vicc, ott ilyen fél órás eltérés van. Elindultunk Calaycumból, most nem nyugat és délnyugat felé haladunk visszafele, amerre jöttünk, hanem először észak, aztán arrafele mutatom, észak-nyugat felé haladunk Dushanbe irányában. Hello. Hello. Onnan jövünk, ott kanyarogtunk fel abból a völgyből, és megyünk tovább arra. Addig ezt nézzük, nem olyan rossz. Egy újabb magyar nemzeti színű buszmegálló, ez a Szahirdas-Hágó. 3252,8 méter magasan vagyunk, és oda az van kiírva, hogy Todzsikisztán Vatanam, vagyis Tadzsikisztán a hazám. Vatan a haza, Vatanam hazám. Mutatnám belülről is a buszmegállót. Nagyon szép motívumok, és a nap az innen süt, ahol jaj, hát éppen egy szép magyar zászló fogad minket. Nagyon helyes, csak így tovább. Épp az előbb mondtam, hogy kicsit Erdélyre emlékeztet ez a táj, és erre itt van egy tordai hasadék velünk szemben. Ja, azt gondolhatná az ember, hogy a fővároshoz közelítve egyre jobbak lesznek az utak. Ez a pont még nem érkezett el egyelőre. Viszont kétségtelenül nagyon látványos az út. Na hát nem gondoltam volna, hogy ez az egyik legnehezebb nap, amíg eljutunk Calaycumból Dushanbe-ig. Jó messze van ez, elég vacak volt az út eddig. Szép tájakon jöttünk, most kiértünk a legdurvább hegyek közül. Birkák és tehenek fogadnak minket itt a síksághoz közelítve. De hát Dushanbe az még vagy 4 órányi útra van, úgyhogy jöttünk már szerintem 3 vagy 4-et. Majd csak odaérünk.
Na, még 2,5 órányi autóútra vagyunk Dushanbétól, de most megállunk egy ebédszerűségre ilyen menőhelyen. Na most tesztelni fogom az RC Cola nevű helyi menőitalt. Mondjuk rá van írva, hogy Columbus, Georgia, USA. 1905 óta nagyon finom, úgyhogy valószínűleg azóta sem múlt el ez a tulajdonsága. Eddig jó. Jó. Ilyen kicsit citromos íze van, vagy nem is tudom. Ezben gyerekek gyilkolják egymást. Teljesen iható. Egy kicsit arra emlékeztet, ami a gyerekkoromban volt csehszlovák kóla szörp. Tehát ilyen szörpöt kellett vízzel higítani, na ilyesmi íze van ennek. Tehát finom. Amúgy ne igyatok cukros üdítőt, nekem most csak egészségügyi szempontból van rá szükségem. Igazából nagyon szép helyeken járunk, csak sajnos mindent belep a por. Így aztán a panorámából is sokat levon, hogy ilyen porfüggönyön keresztül kell nézni. Itt épül egy hatalmas gát, a Rohum, ami a térség legnagyobb gátja lesz. Mutatom. Szóval ez itt a Vaks folyó, és ezen épül fel most a térség legnagyobb vízlépcsője, vízi erőműve, amely egyrészt itt összegyűjti a nagyon fontos édesvizet, másrészt pedig itt jelentősen meg fog emelkedni a vízszint. Majd amikor legközelebb Tadzsikisztánban járunk, akkor már minden bizonnyal sokkal mélyebb lesz itt a Vaks folyó. Fel lesz duzzasztva egész durván. És izgalmas lesz, hogy mi fog történni Üzbegisztánban, merre folyik tovább. Ugye a Vaks folyó beleömlik az Amudarjába, és az Amudarja folyik tovább Üzbegisztánon át az Aral-tó irányába, de már nem jut el az Aral-tóig, mert szétöntözték a vizét, tehát ebből még komoly konfliktusok lehetnek a régióban. Ahogy haladunk Dushanbe felé, nyilvánvalóvá válik, hogy itt sokkal nagyobb a népsűrűség. Az egész Gorno-Badakhshan területen, ahol a Pamir is található, ahol az elmúlt napokban voltunk, összesen él nagyjából 230 000 ember. Ez Tadzsikisztán lakosságának mindössze a 3%-át teszi ki, úgyhogy Gorno-Badakhshan területe egész Tadzsikisztán területének a 45%-a. Tehát a területnek majdnem a felén él mindössze 3%-nyi ember. A többi 97% az pedig máshol él. Maga Dushanbe, ami egyébként annyit jelent, hogy 7 fő perzsa tadzsik nyelven, szóval ott a lakosságnak egy jelentős része él, közel 1 millió ember. Mielőtt beérünk Dushanbéba, egy kis Avtomoika autótisztítás következik. Szép lett az autónk, a Pamiri port leverettük róla. Ennek azonban nem csak szépészeti okai vannak, hanem hogyha a városban a rendőr ilyen nagyon mocskos autót lát, akkor 60 szomonira is megbüntetheti a sofőrt. Tehát 60 szomoni, ez olyan 6 eurónak felel meg. Ennyit kockáztat az, aki koszos autóval hajt a fővárosban.
Hát úgy néz ki, hogy ugyanazt a szobát kaptam meg, mint 10 nappal ezelőtt, amikor először érkeztem meg Dushanbébe, úgyhogy lehet ilyen összehasonlító elemzéseket csinálni, hogy előtte, utána mennyit rontott az állapoton egy 10 napos Pamiri túra. Nagyon klassz volt a Pamirban, Gorno-Badakhshanban, szuper volt, de most kicsit úgy nem baj, hogy kevesebb a por, meg kevesebb az autózás, úgyhogy nagyon örülök, hogy itt vagyok Dushanbéban. Itt is én vagyok. Igen. Jó a hajam. Az alapos tisztálkodás után ruhamosás, táska és cipőtisztítás következett, majd egy kis séta és vacsora a Dushanbei éjszakában. Persze sokszor eszembe jutottak még a pamiri élmények. A Murgebi konténerpiac, az építőmunkások a Lenin szobor alatt, a kirgiz anyuka, aki jakjoghurtot kínált, gyönyörű, ám kietlen tájak, és persze a Tadzsik bácsi, aki járt Magyarországon. A későbbi részekben ellátogatunk még az ország északi-nyugati részeibe, és átruccanunk Üzbegisztánba is. És megmutatom azt is, hogy mi maradt meg Dushanbe szovjet örökségéből. Ízelítőnek itt van például ez a szépen karbantartott Zsiguli, a szovjetipar büszkesége. Legalább 40 éves autó. Hogy tetszik? Minden esetre iratkozz fel a csatornára, és nézd meg a többi részt is. Másnak is nagyon tetszett ez a Zsiguli.